Na, sziasztok! Én Marci vagyok, vagyis hát régebbi nevemen Green MC King, az a csatorna. Vagyis hát van, az megvan még az a csatorna, de arra már nem lesz feltöltve több videó, és nem tudom, észrevettétek-e? Itt észrevesztek-e valamit? Jó, majd írjátok meg kommentbe, hogy mit. Na, akkor elmondom, hogy ezt ismeritek, gondolom, Clash Royale, de ez egy modos Clash Royale. Itt van minden, Skeleton Barrel az új kártya, a Mega Knight, a Bandit, Night Witch, Bat, ez aminek Flying, Meghie, vagy nem tudom én, hogy kell kiejteni, meg még van egy, azt hiszem. Igen, ez a Cannon Card, és ennyi. És itt van minden legendary, itt van minden. Nyissunk is ki egy Super Magic-át. Az előbb nyitottam egyet, és 3 legendary. 2 legendary egymás után. Úgy volt, és legendary lesz, ugyanis ott ahol mutatja, hogy a chestnél még hány kártya van, ott ilyen színesen villog, és mondtam, Lumberjack. És még egy legendary. És ez a új kártya, és próbáljuk is ki őket. Várjatok, beteszem a kártyákat a izébe, a deckbe, addig vágás. Na, itt is vagyok. Itt van a Mega Knight, ez a nem tudom mi, a Bat, és a Skeleton Barrel. Ja, benne maradt, kimaradt egy, mivel az előbb ugyanis kidobott a játék, és ilyenkor ez van, a Cannon Card. Itt van. Jó. Meg itt vannak ilyenek. Itt van legendary. Kidobott. Nem tudom, miért csinálja ezt, hogy kidob állandóan. Meg mindig így updating kiírja is. Légy legyen meg. Jó, megvan a deck. Elmenjünk egy meccset. Ugye itt nem lehet rendes vagyis hát másik ember ellen menni, itt mindig csak trainer, hát ilyen trainer ellen lehet menni. Na, itt a Cannon Card, ami így eléggé gyorsan gurul. Aha, ő is letette. Itt a Bat, meg ő letette a Skeleton Barrelt is. Meg jó. Az itt a Mega Knight, amit itt a Heal, amit már van egyébként a játékban, Skeleton Barrel, de jó, hogy pont Night Witch-et tett. De egyébként, ha ez így leesik, akkor letesz pár skeletont, és itt van ez aminek nem tudom kimondani a nevét, ami így megy fönt a levegőbe, és így lő. Meg itt vannak a betek. Közben ott meg a Knightunk, és nyertünk is. És még az a rossz benne, hogy ami nem tetszik nekem, hogy itt megvan minden, challenge, megyek egy classic challenge-et, bejoinolok, battle, vagy jó, mindegy, hagyjuk.
Jó, már megint itt azt mutatja, hogy nincs internet, pedig van. Jó, addig vágásra még megcsinálom. Jó, itt vagyok. Nem. És hát a Grand Challenge-be hát már megint. Akkor újabb vágás. Na, itt is vagyok. Sikerült végre belépnem. Megpróbáljuk ezt megnyerni. Hoppá, azt véletlenül tettem le. Na mindegy. Jó, bandit szerintem. Hát, gondoltam. Lőtös bandita. Te karca. Nem már késő hidaltam. Jó. Fúha, ez így nem jó, nem tetszik. Ez így nekem, ez így. Jobbet. Jó, ezt skeletonok. Most jól állunk, leteszünk egy cannon kártot. És nyertem. Jó, vége. Ide visszadob. És vége a challenge-nak. Itt meg nem lehet egyszerűen vásárolni, meg itt 2 epic. Így az első az a rare. Hát érdekes. Nyitunk egy giant chestet. Legendary. Második kártya legendary. Electrovizard. És 3. És legendary jön. És Lumberjack. És ebből meg 13. Jó lenne, ha rendes Clash Royale-ba lenne ilyen nagy, mindig ilyen nagy szerencsénk, hogy így bedob egy chestből 2 legendarit is, és az egyikből 3-at, a másikból meg 13-at. Na hát ebben nem volt legendary. Na jó, nyissunk mindegyikből egyet, és szerintem utána vége is lesz a videónak. Semmi. Legendary. Utána még egy legendary fog jönni. Electrovizard és 5. És Lumberjack. Ez 1. Hát és utolsó láda. Legendary. Negyvennégy Sparky, úristen! És legendary. Annak a 44 Sparkynak Skyman 13 biztos örülne. Ha nem ismeritek, akkor nézzétek meg a csatornáját. Skyman 13. És szerintem ez a videó. Jó, mert még kinyitunk 2 draft chestet. Jó. És Mega Knight 5 darab. Melyik legendary? Inferno Dragon. És hány darab? 5 darab. Boulder. És legyen skeleton most. Jó, még egy. Na, tök mindegy, végül is ugyanaz.
Egy bomb tower, na az jó. Egy darab, hát az király. Jó, ballon. Royal Giant, nem tudom, és legendary. És ott írja, hogy extra gold 860 000, ha jó lenne. 43 lava hunt, ami nem rossz. Na, és akkor hát, és akkor sziasztok, én Marci voltam. Sziasztok!